a zászló, ami a beteg gyerekek képzelőmata idézi, hogy egy tapsát is segítetünk, és gyógyulást kívánunk nekik. Csak tegyük hozzá, hogy nem egyszerű kerékpárt felvirágoztatni, ahova csak tudtak, hogy látszik, hogy betűzték a virágokat. Nyilván a szülők közé nem érdemes, tehát a kormányra, akinek van csomagtartója, az mindenki feltalálta magát, sőt, van, aki egy kereket rögzített a kormányra, hogy azt készítse gyermerákkal. Zöldben láthattuk a református szeretett szolgálat csapatát, kicsik és nagyok, egyaránt tekernek egészen a Magyar Helyi Stadionig. És itt van a városi egészségügyért felelős cég csapata, az egészségügyi járóbetegek központnak, az a KFT néhány munkatársa, gondolom, hogy családtagok is kísérik őket, hiszen látok itt fiatalokat is. Ők még valószínűleg nem gyógyítanak, és reméljük, hogy orvosra sincs szükségük. Képviselőt láthatjuk, fiatalember karikázik, vezeti a csapatot, magabiztosan és higgadtan,